A metszés időpontja sokak számára egy rejtély, de szeretnék mindenkit megnyugtatni, hogy szinte bármilyen időpontban lehet metszeni, tavasszal, nyáron, ősszel és télen ugyanolyan eséllyel. Persze van néhány kivétel. A kertész szeme például biztos sírni fog, hogyha látja, hogy könnyezik a szőlő, hogyha késő tavasszal metszi az ember, de ebből nehogy valaki azt a következtetést vonja le, hogy akkor inkább nem metszem a szőlőmet, ha megkéstem vele. Megkésni sokkal kisebb hiba, mint egyáltalán elhagyni a metszést. Ebből az is következik, hogy most már a szőlőnél vagyunk, hogy a szőlőt kora tavasszal kell metszeni. Van itt is néhány kivétel, hogyha erős fagykára számítok, akkor érdemes még utána igazítani egy későbbi időpontban. Hasonló kivétel a diófa, amit nem szoktak tavasszal metszeni, mert szintén nagyon erősen könnyezik, és ezért az ajánlott időpontja az mondjuk szeptember, október, november. Igazából most ilyen zöld környezetben látszódom, de az öltözékemből gondolhatja bárki, hogy október van és hideg van. Ezt is zöldmetszésnek nevezném, de egy igazi zöldmetszésnek az időszaka az június-július, legfeljebb még augusztus. És a zöldmetszés legfontosabb kelléke a jó metszőolló lécsatornával. A lécsatorna a támasztópengének az a része, amit egy bemarással sokkal mélyebbé tettek, és itt csuroghat ki a zöldmetszéskor fellépő növényi nedv, és az ide beszoruló esetleges növényi rostok nem fogják gátolni az ollónak a mozgását. Igazi zöldmetszéskor júniusban kezdve pillekönnyű ollókkal is dolgozhatunk, ez például kitűnő akkor. Tudnék, ilyenkor nincsenek vastag ágak, amiket le kéne vágnunk, viszont nagyon nagy felületen surlódik a két penge, nincs lécsatorna, azaz ide beszáradhatnak a levek és a rostok, és az olló nem nyílik. A másik szabály ilyenkor zöldmetszéskor, hogy erős rugó kell. A rugó lehet bármilyen, tehát lehet ilyen spirálrugó is, itt mutatok rögtön egy másik típusú rugót, ilyen is lehet, nem a rugó típusa a lényeg, hanem az, hogy zöldmetszéskor, amikor még egyszer mondom, hogy megszorulhatnak a pengék, keményebb, erősebb rugóra van szükség. Hideg időben, igazi mínuszokban nem illik metszeni, de egyébként, hogyha valaki kesztyűre szorul, akkor ugyanazzal a problémával néz szembe, hogy keményebb rugóra van szüksége. Egyszerűen a kesztyűs kézben, ha csak nem valami tapadós nyári kesztyűről van szó, nem marad meg az olló, hogyha nincs igazán kemény rugó benne. A kemény rugó az úgy néz ki, hogy egyszerűen hosszabb rugó, vagy csak kicserélem újra, vagy a nyáron porral megtömődött rugót kitisztogatom, megolajozom, de még jobb, hogyha egy hosszabb, erősebb rugót teszek be a kesztyűs metszéshez. Azért van erre szükség, mert egyszerűen nem áll meg az olló a kezemben, hogyha nincs benne rugó. Abban a pillanatban kizuhanna a kezemből, különösen, hogyha lefelé tartom. Mondok egy példát a metszés szabadságáról. Nagyon sokan úgy gondolják, hogy a málnavesszőket, amint leszületelte az ember a gyümölcsét, ki kell vágni a letermett vesszőt. Ez növényvédelmi szempontból hasznos, és ez körülbelül júliusban történik. Mások azt mondják, hogy hadd asszimiláljon még az a növényzet, kell annak a málnának a növekedési erély, ezért megvárom a lombhullást a letermett vessző kivágásával. És van, aki azt mondja, hogy nyugodtan kivághatom tavasszal is a letermett vesszőket, szerencsére a színük alapján meg lehet különböztetni az azévi málnavesszőktől, és akkor sem követek el nagy hibát. Mindegyiknek van előnye is, hátránya is. Összefoglalólag tehát a zöldmetszés lenne a növények számára az ideális, de mégis, ha nem nagyon gyakorlott a szemünk és a kezünk, akkor válasszuk a lombhullás utáni kopaszfákon való metszést, amikor jól átlátjuk a koronát, biztosan dolgozunk a metszőollóval.